Na, sziasztok! Elérkeztünk egy újabb Abetta túrás videóhoz. Ez lesz a második túrám ezzel a kis jószággal. Már itt azért látni szembetűnő változásokat az előző részhez, vagy a régebbihez képest. Nézzük is, hogy mik ezek a változások. A legszembetűnő változás az elől és hátul is meglátszik. Ide felkerült ilyen nagy motoros csomagtartószerűség, igazából két iskolatáska, tök jól oda van hegesztve, merevítőrudakkal, meg mindennel. Ez a motoros doboz, amiben van egy 12 voltos 3 amperórás akkumulátor. A dobozban pedig egy ilyen kis szerelős tasak. Így jobban látszik, egy kis szerelős tasak. Ez ugyanaz, ez váltja ki az előző aknatáskás mókát. Na. Az akkumulátorból ebbe a kis dobozkába jön bele a... Na, fókuszolj. Ebbe a kis dobozkába jön bele a záram. Itt ebbe van egy gréchíd, azt hiszem így kell mondani, de majd meg utána nézek. Van benne egy gréchíd, egy sima 12 voltos relé, és sok-sok csoki megvezeték. A gréchíd az arra van, hogy a Bavettának a váltakozó feszültségéből egyenfeszültséget csináljon, és így tudjuk tölteni az akkumulátort, ami tökéletesen működik. Ide előre felkerült egy kicsi kosár, egy nagyobb méretű gyújtás kapcsoló, ez még ide nincs beleragasztva, ez még maradtam ide, egy feszültségmérő, hogy mennyi kakaó van az akkumulátorba. Ez még itt így lafog, de majd bele lesz ragasztva. Amint szerzek ragasztópisztolyhoz betétet, telefontöltéshez átalakító, ez egy autóba berakható szivargyújtós töltő, amit egyszerűen plusz-minusz egyenáram, és már tölt is, itt pedig a GPS helye. A GPS jelenleg ott benn van, mert az útvonal tervezése még folyik. Ha elfordítom a kulcsot, megjelenik, hogy 11,6 volt van az aksiba, igen, egy kicsit le van merülve, mert a töltésnél ott azért variálni kellett, mindegy, a lényeg az, hogy most már töltődik, és reméljük, hogy töltődni is fog. Már, ja. A világításnak ide került egy kis kapcsolója. LED-es világítás lett értelemszerűen. Fel is kapcsoltuk. Feszültségesés nem történt. És hát egy icipici ledes, hát nem is tudom, izzó, fényforrás, nem tudom pontosan minek mondják, került ide előre, ez még itt nincs rögzítve, ez itt még így lafog. Hátulra is bekerült egy ledes izzó. A GPS az egy ilyen Evolio High Speed 5-ös verziójú GPS-ecske. Elég egyszerű, még az időt is jól mutatja. Még egyszerű, rámegyünk a böngészés. Betölt. És szépen rámegyünk itt, ez az előzmények, ez itt mindig az előzmények, az útvonalak.
Remény kedvencek. És itt megnézzük, hogy hova akarunk menni, ezt már egyszer elmentettem. Kis Lőd, Sobri Jóska élménypark. Be is hozza nekünk a beállított útvonalat. Én csak főúton sose megyek, csak nagyon ritkán. Én megkeresem a legkacifántosabb útvonalakat, ahhoz, hogy eljuthassak A-ból B-be. Amint látjátok, főút közelébe nem megyünk, ugye itt megy a főút. Ezen simán el lehetne menni oda, de nem. Én itt jó kacifántosan elindulunk Vasegerszegről, és kikötünk Kislődön. Na sziasztok fiúk, lányok! Ebben a pillanatban készült el a végső fölállás. Tök jó párna. Ez azért kell, mert ez a 207.1-es kormánya, amit még nem lehet így dönteni, mert fixen van. Ezért muszáj egy kicsit előbbre rakni, mert a hegesztés az kicsit izé lett. Ott meg a cica nyávog. Na. Ebbe a kufferba, most ha nem haragszatok, de kinyitom. Ruhák. Ebbe a kaják, remélem elhisztek. Itt a kis fakba a szerelős, vagy szerszámok. Mindjárt be is húzunk, így né. Ebben a másik kis fakban benne van a kulcskészlet. A motoros dobozban papírok, mert papírok nélkül nem megyünk sehova. Benzin, WD-40, hogy jól csusszon minden. Olaj, fogók, alatta meg mindenféle alatta meg mindenféle hasznos eszköz, amiket cserélni lehet, vagy inkább ne kelljen cserélni. A kosárnak is nagy hasznát vettem, bele lett rakva a takaró, vagy ilyen pléd, ebbe van becsomagolva minden is, amit nem fért fel hátulra. Beleragasztottam a kis mérőt, most már fix. És tök jól mutatja is, hogy nagyon jól le van merülve az aksi. Most nem is nézzük. A GPS-t egy kicsit rögzíteni kellett, mert a túra során kicsit leesett. Tükör tökéletes. Utazásra készen állunk. Jó reggelt mindenkinek, indulásra kész, mint amint látjátok, eléggé felpakoltam, papucsok, két üdítő, GPS már útra kész, fókuszálj, úgy, hátul nem látszik semmi, de úgy meg vannak pakolva, hú, nem is kicsit, törölköző, mert az a legjobb párna alváshoz, meg egy jó kis háttámla, aztán hajrá! Na, haladunk, mint a rakéta, remélem haladunk. 27-tel repesztünk, mint a vakok. Nem is ez a gond, hanem úgy megpakoltam a gépet, hogy a hátsó két villan minden egyes gyöbörben úgy vikorog, mint ha muszáj lenne. De nem is,
akárhányszor egy nagyobb gödörbe belemegyek véletlenül, vagy nem véletlenül, mindegy. Annyiszor... Kiporog egy jó nagyot. Nem tudom, mennyit látok, mert én találtam sok minden, de azért mutatom itt a panorámát, meg a palmabálát. Na srácok, Hali, megjöttük Veszprém megyébe, nem tudom mennyire látszik, rossz a fókusz, mindjárt basznak az autók. Fókuszolj már. Na, mindegy, a lényeg meg itt van Veszprém megye. Haladunk. Nagyon jól teljesít eddig a kis babetta. Kicsint ilyen levegős hangja van, mint hogyha valahol eresztene, de hát megy, szóval nem panaszkodom. Tökéletes gépezet, akkumulátor töltődik, gyújtást úgyis rá kell adni. 12,5, úgyhogy nem megyünk, tehát töltődik. Eddig összesen 1,5 órát, köszönöm autó, 1,5 órát jöttünk, 31-es kilométer, összesen eddig a babettával mentünk ennyit, és 8 óra 5 perc van, 6 óra 30-kor indultam el. Meg a gyönyörű papucsaim. Ez lesz az indexkép, nem ám.
Hát emberek, az egy kicsit bemelegedett. Nem bírta a kiképzést, nem látom. De látszik azért, hogy füstöl. Nem bírta a kiképzést. Pihenni kell legyen. Neki is, meg nekem is. Na, sziasztok, megérkeztünk a tábor helyre. Még a szendvicsemet se ettem meg. Tök fasz a sátrunk van. Belülről majd később látjátok. Kipakoltunk. Már csak itt ezek az apróságok maradtak. Mint például olaj, hogy nehogy baj legyen. Meg ilyen apróságok. Na, jó reggelt mindenkinek. 8 óra 30 perc van, péntek. Tegnap elfelejtettem fölvenni, hogy mennyit mentem, de szerencsére nem indítottam újra. Összesen 3,5 órát mentem, megállókkal, de ugye azt nem számolja. 82,8 kilométer. Összesen meg eddig tartunk 272-nél, de ugye oda-vissza megyünk, tehát még egy 80-as bele fog menni. Mi ez, tök jó! Gyerekek, elindultam hazafele. Gondoltam, keresek egy olyan utat, ami nem visz föl a 8-as autópályára, vagy a 8-as autóútra. Találtam ilyen gyönyörű földutakat. Az egy minimum 15-ös emelkedő. Azon jöttem le. De amúgy nagyon szép a táj, gyönyörű. Csak hát nem babettának való. Oda megyünk, nem tudom, látszik, ott van a szomszéd falu, odáig kell elmenni. Majd bekarikázom nektek. Mivel most más dolgom úgy sincs, kicsit videózgatok. Egy. Kifogyott a benzin. Kemenes Mihály fa után. Tehát most várunk, hogy hozzon benzint valaki. Kettő. 7:30 van. És még nem vagyok otthon. Most... erre nem tudok mit mondani. Közben mutogatom, milyen szép sáros lett, ugyanis azon a földúton nem csak föld volt, hanem víz, meg sár. Itt is szépen olyan sáros lett, hogy csak, na. Nézzétek, milyen szép sáros. Pedig én azt az elkerülő utat csak 10 kilométerrel akartam hosszabbat, hogy ne menjek föl a 8-as útra. Erre föl, jól megjártam. Cipőim itt szépen lógnak, én már jó papucsba vagyok, tiszta sár vagyok, sebes vagyok, minden bajom van. Ja. Ezt már utólag veszem föl, mert már eltelt egy pár nap, mióta hazaértem. Azóta már csinálgatok ezt-azt, mondjuk itt ez a kis kormánykapcsoló. De nem is ez a lényeg.
Nem töröltem ki. Összesen mentünk 4 és 4 óra 22 percet, 94 kilométert, durván 95-öt, összesen 367, és ugye most ez nem jó, mert este értem haza, mert már több nap is eltelt, de 4 és fél óra alatt megtettünk majdnem 100 kilométert, majdnem. Hogy most is lássam az égszínkék tenger színét, hozzád sem értem,